Ismerd a szekciót. A szekciókat majd egy fél óra múlva tudjuk kihirdetni annak függ, ugye, hogy melyikre hány fő jelentkezett, és akkor egy kisebb vagy egy nagyobb terem, úgyhogy ezt figyelj a plenáris ülés után akkor. Keresd meg melyik. Mert van a negatív. Van egy pár fólia, de... It's basically a rational economy. Igen, beszéltem a Gáborral. Fél percben. Igen, ezt a szépen. A tulajdonos is más. Tehát a fejlesztési projekt. Elfölött van egy szponzorség. Más egyéb ilyen valami írnisztécset mondani. Jó napot kívánok! Szeretettel üdvözlöm Önöket, és nagyon örülök, hogy gyakorlatilag alig van szabad hely ezen a rendezvényen. Lakatos Mária vagyok, a Komputerből Számítástechnika című heti lap főszerkesztője, és nagyon nagy megtiszteltetésként élem meg, hogy én nyithatom meg ezt a konferenciát. A konferencia elnevezése aztán magában hordozza mindazt, amiről szó lesz ma délután, az elnevezése T-Congress, amelynek az a célja, hogy a T-Systems Hungary Kft. A maga egészében összes tevékenységével megmutatkozzék a magyar kormányzati, önkormányzati és üzleti körök között, hátterében a tulajdonosokkal, a Matával és a Matáv mögött a Deutsche Telekommal. Azt hiszem, hogy a Matáv csoportról vagy a Deutsche Telekom Magyarországon játszott szerepéről talán nem szükséges túl sok szót mondani, ahogy talán Németországban sem, ahol a kormányzati körök mindig hangsúlyozzák, hogy kiemelt figyelemmel tekintik mindazt, amit a Deutsche Telekom tesz, és egy gazdasági miniszter egyszer tévhásan megjegyezte a Deutsche Telekom szokásos évi rendezvényén, Henry Ford után szabadon, hogy ami jó a Deutsche Telekomnak, az bizony jó a német államnak is. Azt hiszem, ez jellemezheti Magyarországon és a Matáv csoport, a T-Systems Hungary és a T-Mobile helyzetét, amiről ma délután elsősorban a T-Systems Hungary Kft. Tevékenységéről, illetve a tulajdonosok céljairól első kézből hallhatunk tájékoztatást. Thank you, Ms. Lakatos. Ladies and gentlemen, it's really a great pleasure to welcome you here today, and I'm glad to see that there's such a high level of interest here, and many people already here at this time of the day, and I hope that there will be many more coming as long as the longer this afternoon lasts. Tehát jó napot kívánok mindenkinek, köszönöm a felvezetőt, és nagyon örülök, hogy ilyen nagy számban jelentünk itt meg ezen a délutánon, a mostani időpontban, és abban is bízom, hogy még egyre többen fognak csatlakozni hozzánk az esti órákig. So, welcome to this first T-Systems Congress here in Budapest, and I hope this will be an event which we will have every year from now on. Üdvözlök mindenkit az első T-Systemes konferencián, és bízom benne, hogy innentől fogva évente meg fogjuk tartani ezt az eseményt.
This is a great day for T-Systems Hungary, and I also hope that we can offer you an interesting afternoon, interesting sessions in the afternoon, and an enjoyable evening here. Ez mindenképpen egy nagy nap a T-System számára, és remélem, hogy egy érdekes délutánt tudnak velünk tölteni a különböző szekciós ülések során folyamán. At this stage, I would especially welcome Mr. Zoltán Tanko from MATAV, Chief Officer, Head of Business Services. He will explain you a bit later why this is also an important day for MATAV. Külön szeretném köszönteni Tankó Zoltán urat, vezérigazgató helyettest a MATAV-nál, aki a üzleti megoldások üzletág vezetője, és a későbbiek során ő betekintést fog adni számunkra abba, hogy tulajdonképpen miért fontos ez a mai nap a MATAV számára is. Before we continue with this program of the afternoon, let me give you some information on T-Systems Hungary. Mielőtt a délutáni programot elkezdenénk, szeretnék néhány információt adni önöknek a T-System Hungary vállalatról. T-Systems International acquired several companies in the past here in Hungary, and it was only last year when T-Systems got the full ownership of all these companies. Korábbiakban T-System Hungary már több vállalatot felvásárolt Magyarországon, azonban ebben az évben jött el az az időpont, amikor teljes tulajdonába kerültek a T-System Hungary-nek ezek a vállalatok. Only then we were able to combine those companies into one organization, and this has been done in the beginning of this year. T-Systems Hungary was founded on March 1 of this year. Ekkor tudtuk egyetlen egy szervezetté összekovácsolni a T-System Hungary-t, és ez az időpont 2004. március 1-én következett be, ekkor jött létre ez a nagy léptékű szervezet. The charter of this company and the goals which we have there are simple and clear. Vállalatunk céljai ambiciózusak és egyértelműek és egyszerűek. Goal number 1, we would like to manage our customers' business flexibility. Az első számú célunk az, hogy menedzseljük az önök és a mi vevőink üzleti rugalmasságát. What we mean by this, you may have seen before in this presentation, company image presentation with all those sailing boats. Hogy tulajdonképpen mit is értünk ez alatt, itt a bevezető során láthattak egy kis videót a vitorlázásról. Ez valamilyen szinten már demonstrálja azt, hogy mit is értünk mi ez alatt. But it has not only to do with sailing, I can assure you. Managed business flexibility is our principle. Természetesen nem csak a vitorlázásról van szó, tehát az, hogy az üzleti flexibilitást kezelni tudjuk, a rugalmasságot, ez egy alapelv a mi vállalatunknál. Mi is jött létre azzal, hogy a T-Systems Magyarország teljes erővel megjelent a magyar piacon, és partnerségre lépett a MATAV-val. Azt gondolom, hogy az a szó, amit az előbb Gráf úr már említett, hogy ez egy mással nem igen összehasonlítható erejű szövetséget hozott létre, az nem túlzás. Ugyanis ha végig gondoljuk azt infrastruktúra szolgáltatásban, illetve szoftverfejlesztésben mit tud a két cég együtt, azt kell mondjam, hogy valóban nem nagyon van más cég Magyarországon, aki ezt biztosítani tudná. A távközlés gyakorlatilag teljes skáláját nyújtja a MATAV csoport, a legegyszerűbb hang- és adatszolgáltatásoktól a legkomplikáltabb value-added szolgáltatásokon keresztül a komplex megoldásokig mindent. Komplex megoldás jelent ebben az esetben nem csak azt, hogy valamilyen összedrótozott hálózat vagy mobil hálózat kombinációja, hanem azt is, hogy például egy távmunka, amelyik egy tanácsadást is magába foglaló távközlési szolgáltatást lehet. Mindezt a távközlési tudást megfejelve a T-Systems Internationalnek és a T-Systems Magyarországnak azzal a tudásával, amit az informatikai
rendszerfejlesztésekben, illetve az informatikai outsourcingban eddig már tapasztalatunk is megmutattak. Azt gondolom, hogy valóban mondhatjuk azt, hogy egyedülálló ez az összeállítás. Ma a két cég együttesen azt gondolom, hogy tulajdonképpen minden olyan kihívásra, ami Magyarországon fölmerülhet nagyvállalatban vagy közepes vállalatban, tud választ adni. Ha a legjobbat tudja adni, azon küzdünk, hogy azt tudjuk adni. Tehát a célunk az, hogy olyan megoldásokkal álljunk elő, amelyek az önök számára a leghasznosabbak és a legvonzóbbak, és ezzel is alátámasztjuk azt, amit az előbb Gábor is mondott, hogy a célunk az, hogy az önök üzletét, az önök üzleti működés, az önök üzleti flexibilitását, rugalmasságát tudjuk segíteni. Hogyan fogunk tudni az üzleti elvárásoknak megfelelni? Új és új projekteket kell tudni indítani. Ezek a projektek sikeresek-e? Általában ugye azt szoktuk mondani, hogy on time, on budget, akkor informatikai szempontból sikeresnek mondunk egy projektet, de ezen túl nagyon sok más tényező és aspektus is meghatározhatja egy adott projektnek a sikerességét. Nagyon fontos, hogy ugye a MATÁV, mint Magyarország vezető telekommunikációs vállalata, a piaci liberalizáció után egy CRM projekt keretében, és illetve több más projekt keretében a kihívásra, a liberalizációs kihívásra válaszolt. Ez az a tudás, amelyet mi ott fölhalmoztunk, és ezt a CRM projektnek a keretében összeszedtünk, ez úgy érezzük, hogy más piaci szereplők számára is hasznosítható lehet. Konkrét előadás lesz erről, hogy mit végeztünk a MATÁV részére, és ezt hogyan lehet például az energetikában, ahol ott is a liberalizáció jön, illetve hát ahol már volt szabad verseny azon a piacon, hogy lehet bankok és egyéb területen használni. Eredményessége van ennek a projektnek. A megoldás plazának az építésének a további elemei az úgynevezett ügyvitel támogató rendszerek. Ekköré fontuk a második szekciónak a előadásait, egy módon mond valamit, sőt ezek a folyamatok igen mélyen standardizálva is vannak, erről szól az első adás, amit külső szakértő Fekete János úr fog tartani. A Brand Build Run 3-asból az én feladatom lesz a mai napon, hogy a Run szekciót, azaz az outsourcing szekciót vezethessem. 6 előadást szeretnénk prezentálni ebben az időben. 2 belső előadást és 4 külső előadást hallhatnak azok, akik ebben a témában érdekeltek. Ez kezdődik a jó pozíciójájuk magunkat látni. Különösebb informatikai és infokommunikációs területen. Ez az a szakmai alap, amire ezen a területen minden kompetens szolgáltató építkezik. A papír alapú iratok kezelését biztosítja, elektronikus vagy hibrid, dokumentumok, volumok, rekordok, és végül egészen lefelé az alsó szintig, tehát egyes iratokig lemenőleg rendszeres struktúrát tud kezelni. Ezek megint cégenként, illetve intézményenként változhatnak. Nagyon fontos kérdés a formátumkezelés. Ugye a korszerű rendszereknél már azt lehet mondani, hogy nem a viszonylag gyorsan változó iratformátumok, tehát például gondoljunk a Microsoftnak a Office rendszerére, vagy a Word rendszerére, ami mondjuk 2 évente kijött és teljesen új lett. Tehát ezek a formátumok hosszú távon nem kezelhetők, hogy a korszerű rendszerekben az iratkezelés egyes lépésein belül is lehet olyan kezelési, hozzáférési lépések az ügymenetben, amikor nem elég az aláírás, hanem időpecsétre van szükség. Néhány példa: új termék várható viselkedése a piacon, új az árháborút vagy árstabilitást eredményező stratégia a vállalat számára. Visszajönnek a urak és a hölgyek a szabadságról, és nekiállnak elkészíteni a részletes